Sziasztok, köszöntelek titeket nagyon sok szeretettel. Én Antal vagyok, és ennyi idő kihagyás után újra jön egy videó. És ebben a videóban csékettőzni fogunk, vagyis Counter-Strike-ozni, és megmutatom, hogy milyen egy átlagos meccsem a Mirage pályán. Vagy Mirage, nem tudom. Mindenki úgy akarja, ahogy akarja. Mindenki úgy hallja, ahogy akarja. Nem mindegy. Úgyhogy kezdjünk is bele, amúgy ez az utolsó videó az évben, és majd jövőre több C2-s videó, de ez majd egy másik videó lesz. Úgyhogy vágjunk is bele. Szóval, ahogy látjátok, itt a játékba, és gyakorlásba szoktam menni ott a Mirage pályán. Ez ilyen rutinkör, és mielőtt még megkérdeznétek kommentben, vagy ilyesmi, hogy miért olyan bénák az ellenfelek, mert úgy konkrétan szerintem nullás szinten vagyok, mert nemrég kezdtem el úgy komolyabban játszani a játékkal. Igen. És nincsen webkamerám, de majd valamikor azt megpróbálok beszerezni, és akkor a kövi részekben talán már webkamerával láthatok. Én elsőnek mindig a terroristákat szoktam választani, mert nekem úgy könnyebb. Mivel az elején igazándiból csak le kell, vagy megöljük az összes terrorhárítót, vagy letesszük a bombát. Terrorhárítóknak meg nehezebb, majd nem tudják, hogy A vagy B bomba helyre kell konyosolni. De mert nálam van a bomba, ezért én ahhoz szoktam menni, mert az olyan egyszerű, meg itt lesznek. Ilyen megszokás, hogy már itt vannak minden izé. Ott lesz egy. Azt ahogy elsett is. Ó, hogy most nem tudom, meglepődtem, mert azt mondtam, hogy lesz. De ezt a menetet megnyertük, igen, ezért, mert bénábbak az ellenfelek, mint én nagy részt. Jó van, most megöltek, de na. Ez a pálya molotov koktélt, ezt a célzó keresztes puskát, és shieldet szoktam felvenni. Azért célzós, még jól lehet használni. Nem úgy, mint valami edényes pályán, ott nem. Hogy hívják azt. Majd bevágom a nevét által. Hát jó, jó, sőt. Azért megépp szétnézni. Úgyhogy így nincs az jó szétlőtted a csét. Amon nagy ügynek, amon nagy ügynek. Durva headshot. Szépen fejlődésre megyünk. Nem használjuk lőszert. Úgyhogy most egy kicsi átugrás lesz. Találkozunk egy picit később. Már nem akarom, hogy unalmas legyen a videó. Úgyhogy még egy nyerés. Nem, vagy volna. Azt szoktam, hogyha így rosszalkodnak, akkor fejbe lövöm őket. Ez úgy lényegtelen. De amúgy nem bántunk embereket. Csapattársak nem bántunk. I think I heard someone.
Na szóval, most jön a 8. A 8. kör, hát a 8. is simarba meg lesz. És valószínűleg meg lesz, de... Ne kopogom. Te üres, te miért? Milyen kis... Hoppári. Jó, ez most attól még, amit megnyertük, hogy előző kört csak nélkül. Milyen fasz a gyerek vagyok, csak én jövök erre. Mit célozgattam annyira a fejük? Nem már. Véletlenül felvettem a Molotov koktélt. Átmenelőjenek lényeg. Na, itt ki van? A diffúzója. Nem. Te ugyan nem. Húpa. Lőve kell. Most nagyon rosszul. Nagyon. Úristen. Nem bénám, még nem lőttem le ennyi embert. Nem mindegy. Béna voltam. Most a 10. A 10. bemondás. Veszítem. Félek, hogy itt lesz mindegyik. Istenem. Jaj, megyek segített én. Azt, arra. Nem haltak meg. De hogy nem haltak meg? Leszereltem a bombát? Nyertünk. Okés. 10. Csak újra kiítására. Mi a szó ez? Jó. Azt hittem. 4-en volt. Ezek hívőnek. Utolsó kör. Terroristaként. Ezt meg kell nyerni. És akkor már csak egy terrorhárító. Kör. Nem lesznek olyan bének, mint az előző az évben. Az nagyon bének. Egyszerre megöltem mindent.
Na itt vagyunk a ganggel. Gang. Őt lelövöm. Terrorhárítani, meg terrorista akarok lenni. Úgyhogy... Ilyetlen akkor lőttem, amikor elhívtam. Na mindegy. Ott fog kijönni, nincs az mindenre is olyan. Checking the middle. Spotted the bomb carrier. The bomb is on the ground. Hogy nem mondanak. Ilyen. Elhittem. That makes one left. Nice shot, lad. Ki lesz az az egy? Megöltek. Ez az. Meg. De hülye. Gyere. Gyere, játszál. Gyere, játszál. Nem kell félni. Hol van? Azt a There you go. hun voltál. Aye, we give them a chance. Easy. Azt nézd, 4-szeres gyilkos, legtöbb 4-szeres ölés. 39 ölés, ami nagyon-nagyon menő. 61%-et tényeztem. Az igen. Szóval, köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Nyomjatok egy nagy like, egy nagyon-nagyon fejeljétek be a feliratkozás gombot. Tudom, nektek csak ez egy gomb, de nekem egy plusz kis energia, hogy videózni. Még több videót tudjak gyártani, úgyhogy légy szíves, nyomjátok be, hogy fejeljétek be azt a feliratkozás gombot, hogyha akarjátok. Meg nyomjátok be, ha akarjátok a csengőt, és akkor értesültök a további izgalmas tartalmakról. Én Antal voltam. Na csá!